Köszöntöm nézőinket, ez a Gyula TV híradója. Lássuk röviden mai híreinket. Megújul Gyula legrégebbi lakóépülete. Kormányzati támogatással korszerűsítik a Máriás házat. Csökkent a betegek száma. Mára csak 11 regisztrált fertőzött van Békés megyében. Folytatódnak az érettségik. Az eddigi tapasztalatok alapján rendben zajlottak a vizsgák. Segít a pszichológus. A függőség egyik leggyakoribb formája a túlzott alkoholfogyasztás. Erősítenék a biztonságot. Gyulai baleset képeivel figyelmeztetik a közlekedőket. Átszakította a szalagkorlátot. Az M44-esen Kondorosnál szenvedett balesetet egy kamionos. 50 millió forintos kormányzati támogatással újul meg Gyula legrégebbi lakóépülete, az erősen leromlott állapotú Máriás ház. A szerda délelőtti helyszíni sajtótájékoztatón Soltész Miklós államtitkár jelentette be, hogy a jövőben a kormányzat a németvárosi Szent József templom felújításában is részt vállal. Ez a nap híre. Először 2018. októberében jelentették be, hogy megújul Gyula legrégebbi lakóépülete, az erősen leromlott Máriás ház. A tartó szerkezeti elemei évek óta rossz állapotúak voltak. 2011-ben egy szakértői vélemény alapján állapították meg, hogy az épület akkori állapotában életveszélyes és teljes egészében felújítandó. A Máriás ház állagmegóvására pályázatot adott be a város a miniszterelnökség népi építészeti emlékek helyreállítása című kiírásra. 2018-ban 10 millió forint értékű támogatást nyertek, melyet akkor az önkormányzat kiegészített további 20 millió forinttal, melynek köszönhetően elkezdődhetett a kivitelezés. 2019. novemberében már zajlott a Máriás ház tetőszerkezetének felújítása. A Német Nemzetiségi Önkormányzat használta a műemléképület felújításakor. Elsődleges szempont volt az eredeti építészeti stílus megjelenítése, helyreállítása. Ez a mai nap ez egy különösen örömteli, egy úgymond egy ünnepi alkalom is számunkra. Magyarország kormánya támogatásával megújult Gyula legrégebbi lakóépülete, jelentették be a szerda délelőtti helyszíni sajtótájékoztatón. Az erősen leromlott állapotú Máriás, más néven Schriffert ház 1775 körül épült, és a gyulai német közösség kiemelkedő kulturális jelképe. 1801-ben a település teljesen leégett egy tűzvész következtében, és egyedül ez a ház maradt meg olyan épségben, hogy szinte csak a tető szerkezet sérült meg egy kicsit. Ezért az itt lakók hálájuk jeléül egy Szűz Mária szereplőtelen fogantatás szorot helyeztek el a ház homlokzatán, egy szobor fülkében, és én a mai napig úgy érzem, hogy ez a Szűz Mária szobor oltalmazza ezt a házat, hiszen több száz év után is itt van a ház épségben, és most én úgy érzem, hogy reméljük, hogy még több száz évig fogja az ide telepített németeknek a hírét vinni és bemutatni. Mitág Mónika hozzátette, évek óta próbáltak németországi forrást is szerezni. Kiemelte, a költségvetést a Hermann Nirman Alapítvány 50 ezer eurós támogatása teszi teljessé. Kovács József országgyűlési képviselő a Máriás ház jelentőségéről beszélt. A németvárosi részt korábban is és a mai napon is mélyen hívő katolikus németek lakják és élik. Ez annál is inkább fontos számunkra, hogy ezt tudjuk értékelni, mert hogy a Szent családnak itt a, úgymond a képviselete egészen markánsan jelenik meg, ugye a templom és a temető Szent József nevét viseli, a Máriás ház pedig Szűz Máriának állít örök emléket, ami úgy gondolom a magyar történelemben rendkívül fontos. Az eseményen elhangzott, a fejlesztés által a gyulai Máriás ház felújításával és közösségi életnek teret adó funkció kialakításával nagymértékben fogja erősíteni a kulturális élet minőségét Gyulán. Ezeket az épületeket azért újítjuk föl, hogy azoknak az élő, virágzó gyulai közösségeknek megfelelő közösségi teret biztosítsunk, akik ma is gyarapítják ezt a várost szellemiségében és értékrendjében. És ezek között is kiemelkedő a Gyulai Német Nemzetiségi Önkormányzat, amely rendkívüli aktivitással és kreativitással évről évre közösségi programok sorával eleveníti föl a gyulai sváb hagyományokat, a német nemzetiségi kultúra legszebb emlékeit, és örökíti át évről évre, sőt hónapról hónapra, akár a legifjabb nemzedékeknek is, ezáltal
azt mondhatjuk, hogy a gyulai német nemzetiségi kultúrának az elmúlt évtizedben igazi reneszánszát éljük. A miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkársága a gyulai német önkormányzat kérelme alapján 50 millió forintos visszanemtérítendő támogatást biztosít a munkálatokra. A kormánynak egyértelmű célja és egyértelmű gondolkodása az, hogy a legjobb támogatási rendszer, hogyha munkát adunk az embereknek, és munkalehetőséget biztosítunk. Márpedig az építési beruházások is ezt szolgálják. És hogyha itt egy közel 150 millió forintos beruházás indul el Gyulán, ennél az épületnek a megújítása és megmentése érdekében, akkor itt sok-sok mesterembernek, sok-sok munkásembernek, mérnökembereknek a munkájára lesz szükség, akik ezáltal a családjukat el fogják tartani, nem segélyen keresztül, nem más támogatási rendszeren keresztül, hanem egyértelműen abba a sorba illeszkedően, amit a kormány az elmúlt hetekben és hónapokban meglépett a koronavírus okozta gazdasági válság kapcsán. Soltész Miklós hozzátette, idén 10 millió forinttal támogatják a gyulai német nemzetiségi óvoda felújítását. Kiemelte, az idei nemzetiségi és kulturális táborozási programokat visszavonták. Kiírtak egy olyan pályázatot, mint egy 400 millió forintos keretből, ahol egyedi igényeket kell beadniuk a nemzetiségi közösségeknek, amelyekből 500 és 2 millió forint közötti támogatásokat lehet elnyerni kisebb beruházásokra. Az egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkár hozzátette, a jövőben a németvárosi Szent József templom felújításában is részt vesz a kormány. A Máriás ház korszerű tájházként, közösségi házként működhet a jövőben. A Máriás ház első épületrésze elsősorban bemutató tájházként fog működni. A tájház főépület hátsó melléképületi részében a tervezett közösségi ház, illetve irodák szociális helységei helyezkednek el, valamint a középső részen, ahol a nemzetiségi önkormányzat hivatala kap helyet. Minden helységben a német nemzetiség tárgyai kapnak helyet, a koroknak megfelelően. A beruházás júniusban kezdődik, és várhatóan 2021. június 30-án fejeződik be. Korábban nem látott mértékben csökkent a koronavírus fertőzöttek száma Békés megyében. Szerda reggelre a keddi 16-ról 11-re esett a regisztrált betegek száma térségünkben, így immár nem a 14-nél tartó vas, hanem Békés mutathatja fel a legkevesebb esetet Magyarországon. Az aktív fertőzöttek száma továbbra is csökken, a legtöbben még mindig Budapesten és Pest megyében kapták el a kort. Az érettségizők közül sokan még nem dőlhetnek hátra, hiszen van, akinek még pénteken is számot kell adni a tudásáról. A kötelező tantárgyakból ugyan már levizsgáztak a végzős gimnazisták, de felsőfokú vizsgákat még a további napokban is rendeznek. Egy különleges érettségi közepén tartunk a napokban, hiszen a 2020-as vizsgaidőszak hozott újdonságot a végzősöknek. Kezdődött mindez a március 16-án bevezetett digitális oktatással, így a tanárok otthonról igyekeztek felkészíteni a tanulókat. A megszokott időpontban, május 4-én elkezdődött az idei érettségi, ugyanakkor most a legtöbb tárgyból csak írásbeli vizsgák voltak. A visszajelzések arról árulkodnak, hogy a kezdeti nehézségeket könnyedén átlépték a diákok, a felkészülés mellett idén azonban a körülményekhez is alkalmazkodniuk kellett, így a legtöbben már eleve maszkban érkeztek meg az érettségire. Túl vagyunk az első hét izgalmain. Az első hét ugye 9 órától kezdődtek a vizsgák, mindenki időben megérkezett a kért időpontra, két bejáraton keresztül biztosítottuk az intézménybe való bejutást. A fertőtlenítés után a diákok maszkokat kaptak, és azt kértük tőlük, hogy a közösségi terekben viseljék is. Ezt az volt jellemző, hogy a vizsga alatt levették a maszkot, de náluk volt végig, tehát azt gondolom, hogy a maszknak a viselése az nem okozott nekik ilyen szempontból problémát. A vizsgák, ahogy a diákok fogalmaztak, családias légkörben zajlottak, de nem csak a tanterembe, hanem az intézménybe való belépés is korlátozott volt. A kötelező tantárgyak középszintű vizsgái már az előző napokban lezajlottak, a hét többi napján a természettudományi vagy az egyéb szabadon választott tárgyak érettségiét, illetve az emelt szintű vizsgákat tartják meg. A tantárgyakról néhány szóban röviden, ugye kezdődött múlt héten a magyar nyelv és irodalommal,
a vizsgázóink úgy nyilatkoztak, hogy középszinten könnyűnek találták a feladatsort, ugye jelenleg nyilván a javítás zajlik. A matematika azért már nem volt ennyire egyértelmű, volt akiknek jobban, volt akiknek kevésbé ment, de nagyon bízunk az eredményeikben. Ezután a történelemmel folytatódott, ezt úgy gondolták erről, úgy vélekedtek a diákok, hogy megírható volt, tehát teljesíthető volt. Az imént említett érettségit követte az angol, melyen kevesebben vettek részt az Erkelben, mivel sokak már előrehozott vizsgát tettek tavaly. Németből összesen 12-en adtak számot tudásukról, ezzel zárult az idei érettségi első hete. A függőség egyik leggyakoribb formája az alkoholfogyasztás. Szicsek Margit szakpszichológus kiemelte, a home office nem azt jelenti, hogy otthon nyaralunk. A bezártság kedvez a függőségeknek. Ez alkalommal ezzel a témával foglalkozik és segít a Gyula TV nézőinek. Szicsek Margit szakpszichológus. A függőség egyik leggyakoribb formája a túlzott alkoholfogyasztás. Most otthon vagyok, most lazíthatok, most melegítőben írom a munkahelyi dolgaimat, meg egyébként sincs itt a főnök, most semmiféle problémát nem okoz, hogyha belehúzok mondjuk a sörös üvegembe. Komoly problémát okoz. Rettenetesen fontos, ahol már nagyon sokszor hangsúlyoztuk, hogy a napnak struktúrája legyen, és ne térjen el nagyon nagyban az eredeti struktúrától. Tehát ahogy a hétköznapokban az emberek nagy része nem fogyaszt alkoholt, nem csak munkaidőben, hanem munkaidő után sem, hogy ezt tartsuk be attól függetlenül, hogy most nincs ellenőrzés, és otthon vagyunk. A szakember kiemelte, a home office nem azt jelenti, hogy otthon nyaralunk, amikor mindent elengedünk, és megváltoztatunk számtalan szokást. Nagyon könnyen bele lehet csúszni a függőségbe, ezt tudni kell. Különösen a függőségre hajlamos személyiségek nagyon veszélyeztetettek. Tehát az a minden este megiszom az egy-két deci boromat, ebből baj nem lehet. Ha minden este megiszom, lehet belőle baj. Tehát nagyon kérem hangsúlyozottan, hogy ezeken a szokásokon ne változtassunk, mert tényleg könnyen függőségbe csúszhatunk bele. Az alkohol nem játék és nem megoldás. Ez a koronavírus járvány tükröt mutat nekünk, amibe kénytelenek vagyunk belenézni. Tudatosan, struktúráltan, szabálykövetően kell viselkednünk abban a helyzetben is, hogyha otthon végezzük napi feladatainkat. Egy Gyulán a Kossuth téren készült videóval kampányolnak a gyalogosok biztonságának erősítéséért. Zebraterv címmel országszerte háromnapos balesetmegelőzési akciót rendez az Országos Balesetmegelőzési Bizottság 2-től csütörtökig. A kezdeményezés célja az, hogy erősítsék a gyalogosok biztonságát. A Zebraterv részeként Békés megyében is vannak olyan gyalogos átkelőhelyek, melyeknél a rendőrök az akció ideje alatt többször megjelennek. Visszatérően ellenőrzik a szabályok betartását például Gyulán a Kossuth téren, ahol a képeken látható baleset is történt. A felvétel megmutatja, hogy a pillanatnyi figyelmetlenségnek is súlyos vagy akár végzetes következménye lehet. Tavaly Békés megyében átlagosan minden hónapra jutott egy ilyen baleset, és a 12 szerencsétlenség közül 3 súlyos sérüléssel végződött. Az sem ritka, hogy kerékpárosok olyan helyen, ahol nincs kerékpáros átvezetés, fennülve hajtanak át a gyalogos átkelő helyen. Emiatt is történt 2019-ben súlyos közlekedési baleset Békés megyében, ezért a rendőrség ismételten felhívja a figyelmet a szabályok betartásának fontosságára. A közlekedési balesetek megelőzéséért a legtöbbet maguk a közlekedők tehetnek azzal, ha betartják a szabályokat, óvatosan és figyelmesen közlekednek. Balesetnél helyszíneltek a rendőrök Kondoros külterületén, ahol egy kamion szalagkorlátnak ütközött. A jármű vezetője könnyebben megsérült. Kedd délelőtt az M44-es autóúton Kondoros közelében egy tehergépkocsi vezetője, aki Békés Csaba irányába közlekedett járművével, átszakította a szalagkorlátot és áttért a menet iránya szerinti baloldalra. A mentők a járművet vezető férfit könnyű sérüléssel vitték kórházba. A baleset okát és körülményeit a Szarvasi Rendőrkapitányság vizsgálja. Nem számít könnyű kilábalásra a járvány miatt kialakult gazdasági válságból a Voszt megyei elnöke. Rövid hírek következnek. Erősödőben volt a járvány előtt Békés megye gazdasága.
így a pandémia miatt kialakult válsághelyzet viszonylag jó állapotban találta térségünket. Az első két hónap viszont lényegében lenullázta a turizmust, a vendéglátást, de más ágazatok is keményen megszenvedték, megszenvedik ezt a helyzetet. Ilyen minden a közlekedéssel, szállítással kapcsolatos iparág, például a járművek szervizelése. Nagy Mihály László, a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének megyei elnöke azt mondta, a sokak által őszre valószínűsített második hullám megakaszthatja a kilábalást. Nagy Mihály László elmondta, jelenleg a mezőgazdaság és az építőipar az a két ágazat, melyet nem viselt meg a járvány. Hangsúlyozta, sok vállalkozói csoport nem jut megfelelő segítséghez, és gondot jelent a munkanélküliek helyzete is. Úgy látja, hogy ha nyáron be is indul valamennyire az élet, szinte biztos, hogy a most leginkább szenvedő ágazatokban nem lesz szükség annyi emberre, mint a válság előtt. Így erősen kérdéses, hogy a jelenleg munkanélkül lévők mit kezdenek majd a következő hónapokban. Nagy Mihály László is úgy látja, hogy sok nyitott kérdés van a jövőre nézve, melyeket a jelenlegi helyzetben szinte lehetetlen megválaszolni. Ami viszont valószínűnek tűnik, az az, hogy a nyári hónapokban valamelyest helyre rázódhat az élet, az ősszel viszont könnyen lehet, hogy a járvány miatt ismét nehezebb lesz. Május 15-én a Szegedi és a Mátraházi szállót nyitja újra az Opus Global NRT turisztikai divíziójához tartozó Hungest Hotels. A többi nem tartós felújítás alá kerülő szálloda többsége, mint a gyulai Erkel, a tervek szerint legkorábban május 29-től a pünkösdi hosszú hétvégére lesz újra foglalható. Az újranyitást fokozott járványügyi óvintézkedések előzik meg, a Hungest Hotels saját COVID-kódexet készített a biztonság elősegítése érdekében, melyből valamennyi munkatársuk vizsgát tesz. A szálló vendégek biztonsága érdekében fokozott és szigorú higiéniai szabályokat vezettek be, amelyeket folyamatosan ellenőriznek. A közösségi terekben fertőtlenítő pontokat helyeznek el, a megfelelő távolságtartás érdekében tágasabb elhelyezést biztosítanak az éttermekben, a wellness pihenőterekben és minden közösségi térben. Az újranyitások végleges időpontjait a városi fürdőkomplexumokkal összehangoltan véglegesítik. Március óta kedd reggel, vagyis május 12-én fordult elő először, hogy nem nőtt vagy stagnált, hanem csökkent a koronavírussal fertőzött betegek száma Békés megyében. A hétfői 17-tel szemben kedden már csak 16 fertőzöttről számolt be a kormányzati weboldal. A szomszédos megyékben lényegében nem változott a helyzet. Az aktív fertőzöttek 60, az elhunytak 79, a gyógyultak 56%-a budapesti vagy Pest megyei. Most az április közepi szintre esett vissza a kórházban ápolt koronavírusos betegek száma. A legutóbbi adatok szerint 782 főt ápolnak kórházban, közülük jelenleg 42-en vannak lélegeztetőgépen. Az elmúlt egy héten fokozatosan csökkent a számuk. A tapasztalatok szerint az enyhe tüneteket mutató betegek 1-2 hét alatt, a súlyosabb tüneteket mutatók több hét alatt gyógyulnak meg a kórházban. A mosás után kedd délelőtt megérkeztek a függönyök a gyulai könyvtárba, ezek még aznap a helyükre is kerültek. Az intézményben továbbra is folyik a takarítás, a karbantartás, a járvány miatt most végzik azt a munkát, amit egyébként augusztusban szoktak. Az ablakokat már megtisztították, közel egy kilométernyi polcot áttörölgettek, zajlik a porszívózás. A héten az emeletet fejezik be, utána következik a földszint. Március 30-a óta a könyvtáros munkatársak javarészt otthonról dolgoznak, ők adatfeldolgozási feladatokat kaptak. Ennek a látogatók nagy hasznát vehetik majd a jövőben, hiszen pontosabb keresést tesz lehetővé. Bő egy hónap alatt 14.400 adatot rögzítettek, tavaly egész évben összesen volt 26.070. A bibliotéka munkatársait a leggyakrabban a nyitás várható időpontjával kapcsolatban kérdezik, pontos forgatókönyv azonban egyelőre nincs. Dézsi János elmondta, bíznak benne, hogy minél hamarabb megkezdhetik a szolgáltatást, ők minden esetre május végével biztosan készen állnak majd erre. Épp paraszt, melyik út megyen itten Budára? Anyám írt SMS-t, azt mondja, itthon van Gyuri. Eddig több mint 5000-en látták a tavaly szeptember végén bemutatott Toldi című filmet.
A teltházas gyulai premiért, valamint közönségtalálkozót követően nem csak Magyarországon, hanem a határon túl. Többek között Nagyszalontán és Nagyváradon is levetítették a játékfilmet. Hajnal Edit produkciós koordinátor elárulta. A projekt feltételei között szerepelt az alkotás filmfesztiválokon való megjelentetése is. A napokban tették közzé, hogy a 7. Szavária filmszemlett diákfilm kategóriájában sikerrel pályázott a Toldi. Az eredeti tervek szerint ebben az évben még több városba, valamint az oktatási intézményekbe is eljuttatták volna Arany János költeményének első megfilmesített verzióját. A koronavírus járvány okozta helyzet azonban ezt sem tette lehetővé. Ennek végezteig azonban az érdeklődőknek be kell érniük a hivatalos előzetessel, valamint az alábbi képsorokon látható verkfilmmel, mely korábban még nem látott felvételeket, interjúkat is tartalmaz. Hajnal Edit kifejtette, a filmfesztiválok őszi eredményhirdetését követően válhat digitálisan is elérhetővé az alkotás. A verkfilm mellett a jövőben a 60 perces játékfilm megtekinthető lesz a Gyula Televízió műsorán is. Nyárig biztosan nem lesznek közös edzések a Grosics Akadémiánál. Lapszemle következik. Megindult a folyamat. Újabb előrelépés történt Bálint Sándor boldoggá avatása ügyében, írta a Magyar Kurír. A szegedi professzor a legszögedibb szögediként tisztelt néprajzkutató boldoggá avatásának pozícióját május 8-án fogadta be a Szentek ügyeinek kongregációja. Nem lesznek közös edzések. A Szeged Család Grosics Akadémia vezetésének döntése alapján májusban és júniusban sem lesznek közös edzések, írta a klub honlapja. A továbbiakban mindenki az elmúlt hetekben bevezetett módon, vagyis otthon készül. Újra az első ajtón szállhatunk buszra. A május 11-i üzemkezdettől újabb változások léptek életbe a volánbusz járatain, írta az Orosz Café. A Budapestet és Pest megyét érintő buszokon maradnak a szigorúbb utazási feltételek. Elismerték a munkáját. Miniszteri díjat kapott Kopcsak János, a Körösmaros Nemzeti Park munkatársa. A KMNP.hu azt írta, a mezőgazdasági erőgépkezelő több száz hektár erdő telepítésében, felújításában és ápolásában vett részt. 30 fok körül alakul a csúcshőmérséklet a következő napokban. Péntek estére hideg front érkezik. Szombattól hűvösebb lesz. Csütörtökön a napos felhős időszakok és megerősödő szél mellett gyenge eső kialakulhat. Csütörtökön 15 és 28 fok körül alakul a hőmérséklet. Pénteken napos és felhős időszakok váltakoznak, este hideg front érkezik. Reggel 13, napközben 29 fok várható. Lássuk még egyszer mai híreinket. Megújul Gyula legrégebbi lakóépülete. Kormányzati támogatással korszerűsítik a Máriás házat. Csökkent a betegek száma. Mára csak 11 regisztrált fertőzött van Békés megyében. Folytatódnak az érettségik. Az eddigi tapasztalatok alapján rendben zajlottak a vizsgák. Segít a pszichológus. A függőség egyik leggyakoribb formája a túlzott alkoholfogyasztás. Erősítenék a biztonságot. Gyulai baleset képeivel figyelmeztetik a közlekedőket. Átszakította a szalagkorlátot. Az M44-esen Kondorosnál szenvedett balesetet egy kamionos. A Gyula TV híradóját látták. Nézzék híreinket, videóinkat a Facebookon, a YouTube-on és a gyulatelevízió.hu oldalon. Köszönjük figyelmüket, további jó tévézést kívánunk!